Köszöntöm a Vár TV nézőit! Mostani műsorunk vendége Dömsödi Gábor, aki 4 év után ismét megméretteti magát a pásztori polgármesteri címért. És amint elmondtuk előző adásainkban, a Vár TV lehetőséget biztosít minden jelölt számára, aki szeretne bemutatkozni, elmondani véleményét, programját. 2 hete bombaként robbant a hír, hogy újra elindulsz. Hogyan telt ez az elmúlt 2 hét? Hát én nem tudom, hogy ez a bomba hol volt addig, mert én gyakorlatilag 4 éve mondom, hogy újra elindulok. Volt egy olyan mondatom egyszer a programomban, hogy ezt én most gondolom komolyan, és 4 év múlva nem biztos, hogy komolyan fogom gondolni, de amikor az előző választást elvesztettem, akkor én már tudtam, hogy indulni fogok, tehát ezt mindenkinek megmondtam. Most azt, hogy ezt nem hitték el, mert hogy itt olyan hagyományok vannak Pászton, hogy egy olyan embernek, aki a politika közelébe keveredik, nem szabad hinni, erről nem én tehetek. Tehát tulajdonképpen az előző választást azt én elvesztettem, viszont kaptam 2100 szavazatot, ami azért 41% és szerintem egy jó eredmény volt. És ez engem arra kötelezett, hogy elinduljak. Tehát én azért foglalkoztam is a város ügyeivel 4 évig. 4 éve ketten voltatok, most 4 jelölt lesz. Hogyan várod most az esélyeket? Hogyan látod most a helyzetet? Hát azért ez most egy nagyon bonyolult helyzet. Egyrészt azért, mert mind a 2 táborban oszlanak a szavazatok. Tehát én nem mondanám azt, hogy Pászton ugyanaz a helyzet, mint az országban. Tehát én azt gondolom, hogy itt nem jobboldali és baloldali jelöltek vannak, hanem hát most látjuk, hogy vannak Fidesz, KDNP jelöltek és függetlenek, sok független, de én inkább azt gondolom, hogy itt polgármester párti jelöltek vannak, tehát regnáló polgármester párti jelöltek vannak, és azok, akik nem akarják Sisák Imrét polgármesternek, azok most sokkal nagyobb választékból szavazhatnak, tehát ott van ugye Nyíri Feri, ott van Gajdics Gábor, és itt vagyok én, mint 4 évvel ezelőtt is. És ez remek, hogyha a demokrácia ilyen szép számban hozza a jelölteket. De hát azért ez bonyolít is a helyzeten. Tehát ugye, hogyha csak az lenne, hogy Gajdics Gábor indulna el Sisák Imrével szemben, akkor az egy elég érdekes játszma lenne, meg lehetne tudni, hogy kinek milyen a támogatottsága, de hát itt most én is elindulok, és akkor már rögtön mások az esélyek, tehát hogyha Sisák Imre és Gajdics Gábor indulnának, akkor ugye azt lehetne mondani, hogy azt a támogatói réteget, akik egyrészt a régi polgármestere személye miatt szavaztak, és azt a réteget, amelyik azért szavazott rám, mert a Fidesz és a KDNP is támogatta, megosztják, akkor nekem sokkal nagyobb esélye lenne. De hát, hogy ne legyen ilyen egyszerű az élet, és hogy ne legyen ilyen könnyű számolni, elindult Nyíri Feri is, úgyhogy innentől kezdve egy olyan bonyolult matematikai függvénnyel találjuk magunkat szembe, amire mindenki más-más eredményt ad. Itt elhangzott a városban több helyről, hogy visszaléptél, vagy pedig Nyíri Ferenc visszalépett a másik fél javára, de tudom, hogy köztetek történt egy tárgyalás, és Nyíri Ferenc az előző műsorban elmondta, hogy nem lépett vissza senki. Miről tárgyaltatok? Hát először is, amiért én indulok polgármesternek, az az, hogy ebben a városban ilyen hírek szányra kelnek. Tehát ez nem tisztességes játék. Tehát azt híresztelni egy ellenfélről, hogy ő visszalépett, azt híresztelni egy ellenfélről, hogy nem indul, ez tisztességtelen. Tehát én azt gondolom, hogy egy ilyen kis közösségben ennek nincs helye. Ez létező gyakorlat, ez nekem borzasztóan nem tetszik. Tehát én soha semmelyik ellenfelemről nem híreszteltem semmi olyat, ami nincs meg. Hogyha nekem valami nem tetszett az ellenfelemmel kapcsolatban, akkor azt névvel, címmel és a saját arcommal elmondtam, és vállaltam a véleményem, be lehetett volna bármiért perelni, semmiért nem pereltek be, de azt, hogy ilyen híreket terjesztenek, én azt is hallottam, hogy az egészségi állapotom miatt lépek vissza, hát köszönöm szépen, teljesen jól vagyok, tehát nincs szándékomban visszalépni. Ez az egyik, ami nem tetszik. A másik, ami miatt feltétlenül indulni kell, ez a kopogtató cédulagyűjtés. Tehát 2010-ben egy olyan országban, ahol azért a demokráciának már vannak hagyományai, azt nem lehet eltűrni, hogy valaki a hatalmával visszaélve egyszerűen a tőle függő embereknek utasításba adja, hogy a kopogtató cédulákat le kell adni. Ez tarthatatlan, tisztességtelen, erkölcstelen. Mindenki tudja, hogy kire gondolok, ezt nem lehet megcsinálni. Tehát azzal visszaélni, hogy a kopogtató cédula nyilvános, mert hogy megnézheti utána, hogy ki kinek adta a céduláját, és ezért mindenféle retorziókat, vagy vélt retorziókat lehet életbe léptetni, ez nem működik. Ez egyrészt rámutat arra, hogy ez a kopogtató cédulagyűjtés, ez nem egy demokratikus rendszer, és nem tisztességes, másrészt pedig rávilágít arra, hogy
bizony ezekkel az antidemokratikus eszközökkel visszaélnek Pászton. Ha semmi más nem lenne, akkor már emiatt is indulni kéne, de hát azért van itt megoldandó probléma bőven. Hogyan álltok a kopogtatógyűjtéssel, az ajánlószervénygyűjtéssel? Hála Istennek nagyon jól állunk, nincs annyi, mint 4 évvel ezelőtt volt, de hát mindenki tudja, hogy akkor az egész MSZP szervezet 50 ember nekem gyűjtötte a kopogtató cédulát, és én nem vagyok olyan, hogy azt nem vállalom, hogyha valaki segít nekem. Tehát én azt is tisztességtelennek tartom, hogy valaki elfogadja egy párt, mondjuk az MSZP támogatását, tehát a támogatását elfogadom, de ugyanakkor meg letagadom, hogy támogatnak engem. Ezt egyébként megcsinálta ellenfelem közül az egyik sok-sok évvel ezelőtt, és most olyan hírek vannak, hogy a másik is megcsinálja. Tehát nekem 4 évvel ezelőtt az MSZP gyűjtötte, ezt nem tagadom, most egyedül kellett összegyűjteni 1-2 barátom segítségével a kopogtató cédulákat. Mondom, egy olyan városban, ahol az első nap, hogyha jól tudom, a 80%-át a kopogtató céduláknak begyűjtötték, mert egyrészt egy nagyon jól szervezett párt, a Fidesz gyűjtötte a kopogtató cédulákat, tehát ezzel az aktivista hálózattal egy mezitlábas független nem tud lépést tartani. Tehát ők nagyon profi módon és jól szervezetten gyűjtötték a kopogtató cédulákat. A régi polgármester kihasználta az összes középkori előjogát arra, hogy ő kopogtató cédulákat gyűjtsen. Tehát láttam az újságban, hogy 100 ember gyűjtötte neki a kopogtató cédulákat. Tehát, hogyha mindenki csak behozta volna a férjéjét vagy a feleségéjét, már meg lett volna. Tehát egyébként meg azt sem tartom egy tisztességes dolognak, hogy gyorsan összegyűjtünk mindent, hogy másnak ne jusson. Tehát miért ne jusson a másiknak, harmadiknak, negyediknek, félünk tőle? Tehát én most begyűjtöm a kopogtató cédulát, és ezzel az a jelölt, aki egy titkos szavazáson esetleg legyőzhetne engem, nem jut indulási lehetőséghez. Tehát, de ez egy létező realitás, tehát én pesszimista voltam, és nem voltam benne biztos, hogy sikerül így összegyűjteni a kopogtató cédulákat. Ugye azt is tudni kell, hogy az én 4 évvel ezelőtti kampányomnak a mozgatórugója Krémer László volt, aki meglepetésemre elmondta, hogy egészen másban gondolkozik, és új jelöltje van, Nyíri Ferenc, akit ő támogatni fog. Tehát az egyik legjobb emberem kiesett a csapatból. Úgyhogy innentől kezdve, és ő másnak gyűjtötte, tehát még ez is elvette tőlem a lehetőséget. Én nem nagyon bíztam abban, hogy összegyűlik ez a szükséges 240 valahány kopogtató cédula, és az egy nagyon jó érzés, hogy 400 fölött járunk, és mindezt úgy sikerült elérni, hogy én senkit nem kérdeztem meg arról, hogy nekem adja a kopogtató céduláját. Arról sincs fogalmam, hogy XY vagy Z kinek adta oda. Volt 1-2 olyan ember, aki engem hívott fel személyesen és megkért, hogy menjek el érte, azokról természetesen tudom, de egyébként kialakultak ilyen kisebb, spontán közösségek, akik gyűjtötték nekem a cédulát, és így összejött, úgyhogy ez nagyon megható, és ezt köszönöm szépen ezúton is. Ez tényleg megható, nem gondoltam volna, de más se gondolta volna. 4 induló között most kiélezett lesz a harc, tegyük idézőjelbe, és hát szerintem a választópolgárok el fogják dönteni, hogy kit fognak támogatni. Ki fog legnagyobb bizalmat szerezni, ki hoz elő olyan programot, ami szerintük a legjobb. De mikor állsz elő ötletekkel, programokkal? Most ez egy nagyon jó dolog. Én nagyon pesszimista vagyok. Tehát én az elmúlt évek tapasztalatából is azt szűrtem le, hogy sajnos programmal nem lehet választást nyerni. Tehát Sisák Imre mondta azt, ugye mindenki ismeri, ő a város polgármestere, mondta azt, amikor legyőzött engem 4 évvel ezelőtt, röhögve, hogy hát a Dömsödi programmal akart nyerni, pedig nem programmal kell nyerni. Azt mondom, hogy meg kell oldani a problémákat. Tehát itt van a fejünk fölött a hasznosi víztározó, életveszélyben van 7000 ember ebben a városban. Nemhogy ezt nem oldották meg az elmúlt 4 év alatt, hanem nem is beszéltünk róla, nem is tudunk róla. Az előző választási kampányban én elmondtam, hogy az tarthatatlan állapot, hogy a hasznosi víztározó riasztó rendszeréből kilopták az akkumulátorokat. Szirénákat szereltek fel annak idején, mert a hasznosi víztározó ugyanolyan veszélyes üzem, mint a paksi atomerőmű. Tehát polgári, védelmi besorolása ugyanaz, mint a paksi atomerőműnek, ugyanannyi embert veszélyeztet, mint egy atomerőmű. Én elmondtam a választási kampányban, hogy kilopták az akkumulátorokat, és nem működik a riasztó. Hallott valaki erről egyetlen egyszer is azóta, hogy felülvizsgálták ezt a rendszert, kijavították a riasztás módját, hogy megbeszélték a lakossággal, hogy mi a teendő, hogy elmondták, hogy milyen egy kiürítési terv? Nem. Most mi történt, amikor baj volt? A rendőrök járták a házakat. Most akkor mi van? Én, mint választópolgár szeretném tudni. Megváltoztatták a rendszert, és riasztó helyett rendőrökkel
értesítik a lakosságot, mert abban nem kell akkumulátor, tehát sokkal olcsóbb. Ezt is el lehet mondani, vagy jó, vagy nem, vitatkozunk róla. Vagy pedig még mindig nincs meg az akkumulátor, tehát hogy mi van ezzel. És akkor most elmúlt a veszély, azóta sincs róla szó, semmi. Tehát ez egy olyan kérdés, amit teljesen mindegy, hogy ki lesz a polgármester, azonnal meg kell oldani, és hogyha a polgármester magától nem próbál erről beszélgetni, akkor azt a lakosságnak ki kell kényszerítenie. Egy dolog változott meg nagyon Pászton az elmúlt 4 évben. Tehát nagyon szép a főutca, nagyon szép a körforgalom, nagyon szép a szökőkút abban az időszakban, amikor éppen a helyén van. De a legfontosabb változás nem ez Pászton, hanem a legfontosabb változás a Vár TV. Tehát az, hogy most van egy fórum, ahol én elmondhatom, amit szeretnék mondani, ez egy borzasztó nagy változás. 4 évvel ezelőtt hiába szerettük volna elmondani, itt nem tudtuk. És engem az nem zavar, hogy Nyíri Ferenc, Sisák Imre, Gajdics Gábor is el tudja mondani a véleményét, sőt az lenne a legjobb, hogyha itt ülnénk most egyszerre 4-en, mert akkor megkérdezhetném, hogy Sisák polgármester úr, mi van a riasztórendszerrel? Gajdics képviselő úr, mit tett ön az elmúlt 4 évben azért, hogy legyen riasztórendszer? Nyíri képviselő úr, mit tett ön az elmúlt 4 évben azért, hogy ne legyen ott ez a veszély a város feje fölött? Itt vannak mind a 3-an, ott tetszettek ülni a testületben, mit tettek? Én leírtam a programomban, hogy mit kell megcsinálni, mit tetszettek csinálni. Programra visszatérve, az a borzasztó, hogy nem csak a lakókhoz, a választókhoz nem jut el egy program, hanem még a képviselőkhöz sem jut el a program. Tehát, hogyha az én 4 évvel ezelőtti programom valaki előveszi, és én előveszem gyakran, és megnézem, hogy mi valósult meg belőle, mert én nagyon örülök annak, hogyha valamit átvettek belőle. Tehát van egy pár dolog, ami megvalósult, átvettek belőle ötleteket. De hogyha azt valaki előveszi, sajnos ugyanazokat a dolgokat még ma is meg kéne csinálni, van, amit már nem lehet, tehát azért vannak olyan dolgok, amik elmentek mellettünk, meg hát a 4 évet nem lehet visszacsinálni.